akarsz. Egetostromló akarattal. A lehetetlenség konok falán gyújtott béresre kokonyán, aztán elérsz. Ha újra eszmélsz, mindent újra kezdesz. Megható áttéléssel szavalta el Reményi Sándor Kegyelem című versét a mátészalkai Szatmári Református Egyházmegye idősek otthonának egyik lakója. Az intézmény a napokban ünnepelte fennállásának 25. évfordulóját, alapításában pedig tevékeny része volt 1997-ben mátészalka holland testvérvárosának, Zevenárnak is. A kezdetekben még 29 férőhelyes bentlakásos otthon, ma már 46 gondozásra szoruló idős embert lát el. Bráder Zoltánné az indulás óta vezeti az intézményt. Mint mondta, a dolgozók hivatás tudata ma is ugyanolyan erős, mint negyed évszázada volt. Az akkori városi vezetés lehetőséget látott bennem, hogy én alkalmas vagyok erre a pozícióra. Holland barátaink is bizalmat szavaztak nekem, bár időnként megfogalmazták, hogy nem vagyok-e túl fiatal, és nem túl fiatal-e a gárda, akivel én dolgozom, és én elmondtam, hogy fiatalok kellenek az idősekhez. Fiatalok, akik mosolyognak, és akik holnap is mosolyogva állnak meg a betegágy mellett, akkor is, ha sok a teendő. Ezeknek a fiataloknak volt lehetőségük, azt gondolom, bebizonyítani, hogy alkalmasak vagyunk erre a munkára mindannyian. Aztán együtt láttuk el ezt a munkát. Én szeretem azt gondolni és azt mondani, hogy egyedül nem lehettem volna, és nem is vagyok a motorja ennek a háznak. Együtt vagyunk mi motorok. Kicsit kisebb, kicsit nagyobb motor, de sosincs olyan, hogy lemerül az akkumulátor, és lemenne előre ez a szekér. Fekete Károly református püspök arról beszélt, az egyház számára kiemelten fontos az idős gondozás. Ami a kívánságunk, hogy minden ilyen idős otthonban, ami egyházi kezelésben van, az a szeretet legyen az alaphang, amely nagyon sok egyenetlenséget ki tud egyenlíteni. A dolgozók közötti egyetértéstől kezdve a lakók közötti egyetértésig, mert azért a mindennapok, a szürke hétköznapok nem egészen olyanok mindig, hogy ott ne legyen surlódás. Ezért nagyon fontos, hogy úgy forduljunk egymáshoz, aminek az alaphangja a szeretet. Az intézményt fenntartó református egyház nagy hangsúlyt fektet arra, hogy az otthon lakói ne csak színvonalas alapellátásban, hanem rendszeres lelki feltöltődésben is részesüljenek. Nyilvánvalóan alapvető diakóniai feladata az egyháznak az idősekkel való foglalkozás, az egyháznak az ismérve a szeretet szolgálat. És ha valami, akkor ez tényleg az. Nyilván, ha vannak stabil alapjai, anyagi alapjai is, az nagyon jó, de ettől sokkal fontosabb az a fajta törődés, az a fajta magatartás, amit itt az idősekkel, hogy így mondjam, csúnyán el kell követni, és nem egyszer, meg nem kétszer, hanem nap mint nap. Ez óriási felelősség és óriási feladat. Az idősek otthonában nem csak a 25. évforduló adott okot az örömre. Az intézmény épületének korszerűsítése is a közelmúltban valósult meg, aminek köszönhetően a megújult külsőt kapott létesítmény jelentősen energiatakarékosabbá is válik. Nagyon sok probléma volt az épülettel. Azt szoktam mondani, hogy megvolt a belbecs, de valahogy hiányzott a külcsin. És a külcsint most meghozta ez az energetikai beruházás, hiszen kicserélték a nyilászárójainkat, szigetelték a falainkat, a tető, a lapos tető is kapott egy szigetelést, napelemek sorakoznak a tetőn, felújították a fűtésünket, belső felújítások, festések és burkolások is történtek, így egy csodálatos intézményben dolgozhatunk ezentúl. Az intézmény kertjében a jubileum és a felújítási átadás emlékére egy életfát is elültettek, melyre a lakók üzeneteit és jó kívánságait tűzték fel.